Halljuk! Csizmámból összetipostam egy szép macskakövet. Köszöntöm a szülőket és a megjelent vendégeket. És azt az önök tudtára adni, hogy Johanna és Zsolti engem kértek meg, hogy meghívjam kedves minnyájukat egybekelésükre, a lakodalmi étel és bor elköltésére. No meg egy pár táncra, amely eltartott reggelig, mi kegyelmeteknek abban kedvetelik. És még az ifjú házas már szívesen elvárja, a hívogató vőfé és önmagát ajánlja. Viktor Gábor az én becsületes nevem. A jó mulatságot igencsak kedvelem. Hogyha elfogadnak e napra vőfének, sok-sok mulatságot majd a rímben elbeszélek. Segítségére leszek én a boldog ifjú párnak, kikre a házasság szép napjai várnak. Hogy a mai napon sértődés ne essen, és a legkisebb búj is feledésbe vesszen. Borsodon beszédem gondüző humorral, locsolom időnként bátorító borral. Elfogadnak át e napra vőfének, szerény kérdésemre jó válasz remélek. Köszönöm a bizalmat. A vőregényünket kísérjük útjára, oda, ahol őt már mennyasszony várja. Mielőtt elindulnánk egy hosszú útra, szentünk néhány szót a búcsúztatóra. Kedves édesanyám, magához beszélek, szívemben egy szúró nagy fájdalmat érzek. Köszönöm magának, hogy idáig fölnevelt, a jóra tanított, rossztól megférte. Isten rendelés, hogy most el kell váljunk, választott helyemmel boldogságban járjunk. Ettől függetlenül, ha másutól járok, azért még szerető hűfia maradok. A jó Isten áldja meg minden lépését. Hát te is hol vagy, igaz hű vérem? Engemet szerető, igaz jó testvérem. Én búcsúzásommal most hozzád térek, ha vértett emléket, engedelmet kérek. Ahány csepp víz van Nílusnak medrében, ahány fűszál terem világnak mezejében, ahány bimbó vidít flóra kertjében, annyi áldás szálljon rád életedben. Vajda hegedűknek álljon meg zengése, sarkantyúknak szűnjön meg pengése, mert búcsúzásomnak most lészen kezdése, legyünk békességben, míg lészen végzése. Zeng búcsúzó szavam hullanak könnyeim, mert tőletek elválok, kedves jó szüleim. Hatalmas Úristen világteremtője, tekintsd le méltatlan bűnös gyermekedre. Istenem, el ne hagyja nehéz sorsomban, szent fiaddal együtt állj mellettem nyomban. Mert ma változik meg életem útja, vagy holti örömre, vagy örökös búra. Először is hozzányújtom én szavamat, kedves édesapám, így búcsúzásomat. Mert Isten után viseltett gondomat, sajnálom is tőled elválásomat. Édesapám, aki engem úgy szerettél, saját gyermekedet szívesen kedveltél. Isten törvényére gondosan neveltél, de mint madár a fiát, el is lefétettél. Köszönöm jó atyám jó akaratodat, és kisdett koromtól rám vigyázásodat. Hogyha elvégzed a pályafutásodat, adja meg Jézus a mennyben elussodat. Úgy szálljon te rád az Úrnak áldása, miként az égből esőnek hullása. Szélesebb világon ne lehessen mása, soha végkedvednek ne legyen bomlása. Árvostan fordítsak könnyes szemeidet, kedves édesapádnak adod a kezedet. Drága jó apám, a te hűségedet, az Isten fizesse meg, csókod meg most őket. Majd kiugrik szívem, elvágy a fejéről. Könnyeim, mint patak úgy folynak szememből. Mert hozzád nyújtom az én búcsúzásom, kedves édesanyám, tőled elválása. Elfogódik szívem, ha azt gondolom, hogy tőled elválni, jaj, szörnyű fájdalom. Anyai szívedet szívemhez kapcsolom, sírva megkövetlek, kezedet csókolom. Már mostan fordítsad könnyed szemeidet, kedves édesanyádnak adod a kezedet. Drága jó anyám, a te hűségedet, az Isten fizesse meg. Csókold meg most őket. Szerető nagymamám, most hozzád fordulok. Mint kedves unokát, tőled elbúcsúzok. Az Isten tenéket hosszú életet adjon, életed végén a mennyben magához fogadjon. Már mostan fordítsad könnyes szemeidre. Kedves nagyanyádnak adod a kezedet. Drága nagyanyám, a te hűségedet, az Isten fizesse meg, csókold meg most őtet. Keresztapám és nagybátyám, ki valaha voltál, keresztanyám, te keresztvízzel áttartottál.
Drága nagybátyám, mindig velem voltál. Jézus csak szentfire, legyen a koronátok. Már most a fordítsad könnyes szemeidet, keresztanyádnak, nagybátyádnak adod a kezet. Borulj a nyakukba, mert csiratnak téged. Míg újra találkoztok, csókold meg most őket. Szomszédim, rokonim, hívatyám fiai, vigyázzanak rátok az Úrnak szemei. Legyen őrizőtök ő minden szentjei, míg magához nem hívnak kegyelmes kezei. Már most a vőregény uramnak bízom a kezire, vigyázzon rá mind a két szemére, hogy semmi veszély ne érje életében. Induljunk a templomba a legnagyobb rendben. Éljen az ifjú pár! Éljen!